Sziasztok, én Super Creeper vagyok, és ma folytatjuk a játékkészítő tutoriált. Ugye mondtam az előző részben, hogy ebben a részben elkezdünk animálni. Tehát elkezdjük megcsinálni az animációkat. Ugye az előző részben elmentettük a játékunkat. Hova mentettük? Hova? Itt van tutoriál. Meg is nyitom az elmentett fájlok közül. Na, itt is van, ugyanezt a kis képernyőt kapjuk, és ugye már megtanultuk, hogy mindig a Continue-ra kell rányomni, és akkor már folytathatjuk is a befejezetlen játékunkat. Ha betölt. Be is töltött. Itt vagyunk, ugye, és akkor itt vannak a mi kis sprite-jaink, a játékos, az ellenfél, a fal, és ugye a célt nem sikerült befejeznünk. Ugye a cél az első olyan sprite, ahol animálunk, és az animálást ugye nem mutattam még meg, ezért most megmutatom, hogy kell. Először is úgy kell, hogy most nem erre a papírkára nyomunk rá, erre a Create a New Sprite, hanem ugyanúgy erre a papírkára nyomunk rá, aminek a sarkában egy plusz jel van. Rányomunk, és kapunk még egyet. És rányomhatunk még egy. Így. És akkor elkezdjük szerkeszteni. Ez mondjuk legyen piros. Rányomunk erre a zöld nyílra, és átugrik a következőre. Mondjuk legyen találomra, ilyen kék lesz. Rányomunk a nyílra, átugrik megint a következőre. Megint találomra, ilyen sötétkék. Rányomunk a nyílra, átugrik a következő képkockára. Ez mondjuk legyen ilyen fekete. Rányomunk a nyílra, átugrik a következőre. És mindig tökre mindegy, hogy milyen színre festitek, és akkor most elfogytak a cuccok, és akkor ilyen lesz. Bepipáljuk a Show Revive-ot, és már kész is az animáció. Itt lehet látni, de ezt az animációt, ezt majd a játékban jobban lehet látni. Tehát akkor elkészítettük az első animációt a játékban. Akkor, most, hogy már megvannak a grafikák, el kell készítenünk magát a játékban lévő karaktere. Tehát most fogunk programozni. Beírjuk ugyanúgy, hogy játékos, beadjuk neki a grafikát, és most programozunk. Na, hát ugye ezzel a felülettel kell programozni. Rámegyünk arra, hogy add event. És akkor itt kiad nekünk egy ilyet, hogy choose the event to add. És akkor rámegyünk a legutolsóra, a keyboardra, és erre a legelsőre, hogy left. Tehát ez azt jelenti, hogy ha lenyomjuk a leftet, akkor elmegy balra, ugye? És mondjuk legyen a sebessége 5. 5-ös sebességgel fog haladni balra, hogyha lenyomjuk ezt a gombot. Rámegyünk az okéra, és kész. Már be is programoztuk, hogy ha ezt megnyomjuk, menjen jobbra. Ennyi. Most tovább programozzuk, megcsináljuk ugyanezt a right-tal, hogy jobbra menjen. Hogyha lenyomjuk, 5-ös sebességgel menjen jobbra. És akkor ezt mindegyik gombbal megcsináljuk, amelyikkel szeretnénk irányítani. A fölfelével. Amúgy, ha majd arról is csinálok tutoriát, hogy hogyan készítsünk kérdésjátékot, de most nagy körökben nem akarok kérdésjátékról beszélni, csak annyit akarok mondani, hogy ha a kérdésjátéknál be akarjátok állítani, hogy az appal ugorjon az emberkénk, akkor hogyha így állítjátok be, ahogy én csináltam, nem ugrani fog, hanem repülni. Ezt csak mondtam. És akkor meg van programozva, hogy mozogjon a játékosunk. De viszont, hogyha így van programozva, akkor
hogyha megnyomjuk a gombot, akkor megy előre. Hát ez, igen. És hogyha elengedjük a gombot, nem áll meg, hanem megy előre, ugyanúgy. Ez hiba. Na, ezt újra be kell programozni. Itt van ez, itt ugye megint hozzáadunk egy eventet, és akkor itt vannak ugye a lehetőségek. És akkor itt van ugye a keyboard, mellette van ez a trigger, ez fölött a trigger fölött van olyan, hogy key reshale. Ez azt jelenti, hogyha elengedjük a gombot. Tehát, hogyha én elengedem a leftet, akkor ne csináljon semmit. Ahhoz, hogy ne csináljon semmit, ezt a nagy, piros középső gombot kell megnyomni, és akkor nem fog csinálni semmit, hogyha elengedjük azt a gombot. És akkor ugyanúgy végigcsináljuk ezt minden gombbal. Minden gombbal végigcsináljuk. Appal is. Down. És ennyi. Így kész is van a játékos irányítása. És körülbelül ez a legalapabb dolog. Most megnézem. Most megnézek valamit. Hogy hol tart a Bandicam. 6 perc. Jó van, még veszek egy picit. És akkor, tehát akkor megvan a játékosunk mozgása. Akkor most csináljunk egy pályát. Ezzel a nagy fehér gombbal kell itt fönt. Create a room, az a neve. És akkor itt vannak az objektek, amiket le tudunk rakni. Hát én még csak egy objektet csináltam, a játékos. Lerakom középre mondjuk. És lefuttatom a játékot. Futtatni a játékot ezzel a zöld nyíllal lehet. Ide van írva, hogy run the game. Futtassuk a játékot. Fuss játék, fuss! Futtatjuk a játékot, és akkor... Na, és hogyha futtatok a játékot, akkor itt van a szoba, itt van a pálya, amit csináltunk, és itt van a játékos. Na, és akkor igazából ezt azért csináltam, hogy le tudjam tesztelni, hogy jól programoztam-e. Szóval megnyomom a balra gombot, akkor elvileg, igen, balra megy a játékos. És hogyha elengedem, akkor nem csinál semmit. Jól tudtam. Igen, jól csináltuk, meg... És akkor x-eljük is. Zárjuk be. Ezt is zárjuk be. Elmentjük. Ugyanúgy. És akkor ezzel most vége is van ennek a résznek, és akkor jöhet, és akkor majd várjátok a következő részt. Sziasztok!